Magával a műtéttel kapcsolatban ugye egy előzetes beszélgetésre van szükség a gazda és az állatorvos között, kitaláljuk a közösen megfelelő időpontot. Szinte az egyetlen feltételünk az, hogy éhgyomorra érkezzen az állat, és utána el tudjuk végezni a műtétet, aminek a végrehajtásához kb. Egy ilyen 1-1,5 órára van szükség. Ha az állat szépen magához tért, akkor pedig haza lehet vinni, és lábadozhat szépen a családnál. Általában, hogyha nőivaró állatról van szó, akkor mivel itt hasfüldi műtétet végzünk, a lábadozás időszakának az első 2 napja az kicsit nehezebb az állat számára, de ilyenkor adunk fájdalomcsillapítókat, amelyek könnyebbé teszik az állatnak a műtét utáni időszakot, illetve a műtét utáni intézkedések, amelyek fontosak lehetnek. Ugye itt vagy gallér, vagy műtéti ruha alkalmazása jöhet szóba, amelyeket mi itt a rendelőben a rendelkezésére bocsátunk a tulajdonosoknak. A műtétet követően 10 nap múlva kerül sor a varratszedésre. A varratok eltávolítása után az állatra már semmilyen korlátozó intézkedést nem kell foganatosítani.